Sziasztok! A mai nap 4 kísérletet fog bemutatni, kezdjük. Az első kísérlethez egy vízes tárra lesz szükségünk, amiben fog tenni borsot. Elkeverem. Először belenyúlok, semmi se történik. Amikor viszont másodszor nyúlok bele, akkor a mosogató szeres ujjammal fog belenyúlni, és észrevehető, hogy a borsszemek így kicsit mozgatni kell, kívülre kerültek. Rendben. Következik a második kísérlet. A második kísérletben szükségünk lesz egy színezett vízre, lehetőleg azért legyen színezett, mivel jobban látszik akkor a kísérlet. Meggyújtom. Hoppá, nem így kellett volna. Meggyújtom és beletettem. Most pedig rá fogom tenni a porrat, és azt fogjuk észrevenni, hogy beszippantja az oxigént is kívülről is, tehát fel fog menni a zöld víz. Igen, tehát itt látszódik az eredmény. Előről is. Rendben, következik a harmadik érdekesség. Fogok egy papírt, ceruzát, és ráírom mondjuk azt a szót, hogy fizika. Ha ezt el akarom tüntetni, akkor általában radírt használok, de most nem radírral fogom kiradírozni ezt, hanem kenyérrel. Észrevehető, hogy eltűnt az írás. Igen. Következő pedig, ezt már elkezdtem csinálni, mert ez egy elég hosszú érdekesség. Így egymásra kezdtem hajtogatni a könyveket, a könyvlapét, és igazából azt vehető észre, hogy nagyon nehéz elszakítani. Igen, tehát nagyon nehéz elszakítani ezeket a lapokat. Hát ennyi volt ez a 4 érdekesség. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!